Mit írsz oda? Nem. Röhögjél? Majd így tízszer nem jöjj. Most. Aha. Ah! Ez szél! Ki a hülye? Az. Ki? Ki? Jó segge van. Az feszkos, az még Arra. Arra! Arra! Mi? Na ugorjál rá, Zsuzsi, térden el. Ott te. Ugorjál már. Nem félek, hogy összecsukjuk alatta. Erős vagy? Mi a tropi testettel? Igen? Igen. Na, hajrá, ugorjál rá. Ezt föl kell venni. Várj, az nagy De közéket! siessetek! Megvan. De úgyhogy seggét fog. Jön! Majd kilóg a seggem. Tudod, neked pöcsöd van. Gyerekesek.